Itt Legóval dolgozunk. Ebben a Legosztika gyárban és gyártáskiszolgáló raktárban hát elég egyszerűen lehet módosítani a folyamatainkat, és nagyon jól ki lehet fejleszteni azt a képességet, hogy hogyan kell mérni és hogyan kell értékelni a mérési eredményeket. Ennek nagy haszna van a gyakorlatban, azt gondolom. Ezeknek a pályázatoknak az a lényeg, hogy egy oktató és több hallgató vagy egy hallgató párt alkotva valamiféle fejlesztést valósít meg záros határidőn belül, és erre adunk nekik támogatást. Tehát ettől azt várjuk, hogy jelentősen megpezsdül az alkotói kedv, az újítói kedv, az együttműködési készség a oktató kollégákba, és ezáltal még több és több tudományos eredményt fognak produkálni. Amelyek jobban lefedik a valós fényspektrumát, tehát pontosabb méréseket tudunk ezáltal kapni. Igazából a pályázat nélkül a laborban nagyon kevés nem tudunk megvalósítani, tehát alapvetően a pályázat sikeressége és a pályázat elnyerése volt az, ami miért megszületett. A visszajelzések szerint ez egy jó kezdeményezés, hogy összefog a tanárság és a diákság. Az egyetemi vezetőségnek tetszik a kezdeményezés, úgyhogy keressük a lehetőséget, hogy folytathassuk. Az elektronikus zongoráknak a hangja most már nagyon kiváló. Tehát ugyanolyan minőségi hangot produkálnak, mint a akusztikus zongorák, viszont a billentésükkel a gyártók nem foglalkoznak. Azt sosem hiszem, hogy mondjuk egy Stanway zongora helyett egy ilyen elektronikus billentyűzeten játszanak a koncertemben. Viszont az otthoni gyakorlás szempontjából óriási jelentősége lenne. A lelke az a program, ami egy mikrokontrollerben van eltárolva, és ez az, amit rugalmasan lehet változtatni. Ez adja azokat az új funkciókat, amelyet ez a fejlesztés tud, amit egyszerűen a hagyományos régi eszközökkel nem lehetett volna megoldani. A belső égésű motoroknak a veszteségei motiváltak bennünket, hiszen a bevitt benzinből 30% kerül csak mozgási energiává. Ez a veszteség állandóan csak ott van, és nem kezdünk vele semmit, és ez motivált, hogy lehet ebből tovább vagy visszavenni valamennyi energiát, amit még a mozgáshoz vagy egyéb alkatrészeknek a működtetéséhez lehetne felhasználni. Lenne más a piacon kapható egyéb termékekhez képest, hogy ennek nincs szüksége külső tápellátásra, tehát mobil. A tetején lévő napelemek szolgáltatják a működéshez szükséges energiát, és lényegében az lenne az elvárás, hogy tisztítsa a levegőt a szobába. Én úgy érzem, hogy egy teljesebb, sokoldalú, egy sokértékű tudományos arcolata lesz a Széchenyi Egyetemnek, ami mind hazai, mind nemzetközi szempontból versenyképes.